Sziasztok! Újabb kártyazókkal készültem nektek. Nem így igényel semmi gyakorlást, csak meg kell tanulni. Akkor most megkeverjük jól alaposan a papnit. Megmutatjuk a nézőnek, nincs benne semmilyen csalás. Ugye végighúzzuk, és megkérjük a nézőt, hogy húzza ki a Mag 10-est, valahogy innen a közepéből, de mutasson rá. Ez jó? Akkor én felhúzom. Gratulálok, kihúztad a Mag 10-est. Most húzz ki a zöld 10-est. A zöld 10-est. Gratulálok, kihúztad a zöld 10-est is. Most a Mag felsőt húz ki. Nagyon ügyes vagy, kihúztad a Mag felsőt. Most hadd próbálja meg én is egyet húzni. Kihúzom az utolsót. Na, minden egyes kártyát sikerült kihúznom. A zöld 10-est, a Mag 10-est, és a Mag felsőt, ezt meg én húztam ki a végéről. Hát ez egy nagyon egyszerű trükk, ezt csak akkor fogom megmagyarázni, hát ezért nem kérek olyan sok lájkot, ezért 5 darab jó lájkot kérek. Jaj, hoppá, ez nem akart, hogy benne legyen a videóban, de mindegy. De a lényeg az, hogy 5 lájk után magyarázat. És kérek, ne diszlájkoljatok. Sziasztok!